teljesítem 3 kívánságodat. Mit szeretnél, kutya? Papi, álmos a kis tudor-vidor hapcikóka szedne morgó. Kicsi hófehér, kicsi pomlok. Figyelj csak, Bobby, elgondolkodtam azon, hogy tényleg egy kis szőttes is lehetne belőled. Hiába járatod itt a farokmancsádat. Bobby. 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 Puszi. Kicsi Bobby. Sírke brókó, te farokmalac. Bobby, csuka, csiki Bobby. Mami. Bobby. Bocsánat. Egy kicsit felbüffentek a cincumedes élvezetek. Sziasztok, Aramis voltam, a macska. Puszi.